Enyém! Enyém! De jó! Hát igen, ez az, hogy kibontották. A diánás cukor miatt biztos az ki van így nyitva. Így nincs rácsomózva. Vagy a cukorkát nézték meg. Csillogós hús kaptam. Azt oda néz, milyen cipő! Csű! Meg csoki, cukor. Kutyust, ugyanolyan kutyus kaptál. És kaptam egy csokit. Megpróbáltam a cipőt. Ha hogyne? Meg kell mutatni a mamáiknak, hogy jó a lábadra. Csak kivesz a papír. Opa! Közben én is itt kukucskálok. Diánás cukor! Elég jó egyben maradt. Itt egy kicsit itt meg van folyva, remélem, hogy nem sok tört el benne. Na, majd kibontom, meg kiderül. Nagyon szépen köszönjük. Köszönöm. Köszönöm, mama. Köszönöm. Nagyon köszönjük. Csűha. Köszönjük. Fú, Timi, ez nagyon gyönyörű. Oda néz. Ja, nem így nem szabad. Azt a igazi nagylányos. Először másikat is. Másik. Tomika, és te megmutatod a pókemberes szandálodat, amit ma kaptál? Nem tudom, hogy hol van. Hát hol vetted le? Hol vetted le? A cipőknél, nem? A cipőknél van. Nem egészen már. Tudom, de emlékszem, hogy ott van. Húzd le a cipzert, Timi, ott hátul, és akkor ki tudod szedni. Le tudod húzni? Ó. Fú, de gyönyörű cipőt kaptál, Timi. Hát ilyen itt senkinek nincs, az biztos. Imádom! Nem, te is királycipőt kaptál. Imádom! Király! A Tomika! A Tomika! A király! Isten jó! Na, köszönjétek meg, nagyon köszönjük. Tomika, te is küldesz puszit még egyszer? Na, köszönjük szépen, mama, és köszönjük, papa. Millió puszi. Timike?